No, hát ha ilyen fáradt vagy, akkor igyál egy kis kávét. Ja, vagy egy kis Red Bullt. Red Bullt? Mi a pöcs az a Red Bull? Nem ismered a Red Bullt? Egy energiaital. Parancsolj, Peter, meghívtalak. Na, mit gondolsz? Banda! Ez meg mi a francit? Függöny vagy mi a szar? Uncsi! Basszuskulcs! Nagy itt a tömeg! Csinálj! Mindjárt jobb, az egész szoba lélegzik. Peter, hát itt vagy? Hol a fenében voltál? Már aggódtam. Ó, csak ittam pár Red Bullt, lezúztam New Yorkban, nem nagy ügy. Ó, itt van az én fiam! Kész! Fater, ez állati volt. Én is ihatok Red Bullt. Jó ég, még hogy ihatsz Red Bullt, Krisz, sértésnek veszem, ha nem iszol, parancsolj, adom is. 1, 2, 3, 4, 5, még. Így nevet fakopáncs fricina, megyek is megfejem a tehenet. Peter, honnan van ez a tehén? Jaj, milyen buta kérdés, Lois, én vettem, hogy friss tejet ihassunk. Ó, öcsém, a Red Bull alaposan feltüzel. Üdv emberek, folytatjuk a Mennyi az annyit, pörögjön a kerék, mai nyertesünk Peter. Először ő pörgethet, tessék Peter, legyen minél közelebb az $1-hoz. Oké, üdvözölne valakit, amíg forog a kerék? Igen, Lois, Brian, Chris, Stewie, Meg, Joe, Bonnie, Kegmeyer, Cleveland, Mort, Seamus, Adam West, Dr. Hartman, Bruce Carter, Babs, Tom Tucker, Angela, Opie, Carl, Herbert, Julian, Consuela, az óriás csirke és a vízzel megkent siker! Jól van, gondolom mind örülnek. Mentőt kérünk azonnal! Mielőtt tovább mennénk, lefektetnék néhány szabályt, jó? Első parancsolat, mindenki kussol. Második parancsolat, a napot nem tudom beárnyékolni. Harmadik parancsolat, itt ne keresd Dulakavicsot, mert nincsen. Negyedik parancsolat, ha láttok egy táblát, kéretik nem hangosan felolvasni, jó? Na ennyi, haladjunk! Akár az új. A picsába már! Szeretlek! Én is titeket! Olyan jó barinők vagyunk, abból is látszik, ahogy egymásnak nyomjuk az arcunkat! És így keletkeznek a kövérnők. Igen, ha terhes vagy, becsavarodsz. Muter, nem találom a Jackie-met. Peter, vedd le az övedet! A csottya savszagot áraszt! De én a helyedben nem csinálnám. Mi? Mondom, nem csinálnám. Hagyd már abba! Miért? Azért, mert pont most szartam, és ha elfújod, az egész környék bűzlenni fog. Vágod? Vágod ezt, koma? Nál egy pár egérfogót és egy óriási mutáns patkány lakik a mosogató alatt. Csak bujkálok itt, amíg el nem alszotok, aztán éjszaka belekakilok a csokis műzlibe. Jesszusom, Peter, ez volt életed legnagyobb hülyesége. Nem, az volt, amikor felbontottam egy náspángot. Náspáng. Lois, miért veszel ilyesmit? Akciós volt! Hölgyeim és uraim, köszöntsék közömbös keleti rivalgással legújabb indulónkat, Petert, a kölykön! Tudod, mi voltam korábban? Egy kanos tenyészbéka. Az meg mi? Megmutatom, Husi. Hova mész, gombos? Csak most jön a buli. Van egy házam a parton, talán egyszer eljössz. Talán szólsz előtte pár nappal, hogy kitakarítassam a vityillót. Oké. Talán hozol egy blézert is, hogy többféle étterembe elmehessünk. Viszek blézert? Anyád jól mondja, nagyon vigyáznod kell, kivel keveredsz fura viszonyba. Halló? Kedvem támadt egy kis kufircra, húzzál ide. Nem lehet, már itthon vagy. Hozzál magaddal vörösbort.
Nos, Angela, ha tényleg csak én tudom megoldani a problémát, már is indulok. Jézus, megtennél nekem valamit? Hogyne, mi lenne az? Stewie, a doktor bácsi ezt adta, hogy ebben mozoghass. Szegény, jobban fel van pörögve, mint a fater, mikor szteroidozott. Peter, ide add nekem a krumplit. Picsába meg! Hiba volt ennyit várni, dagadék. Velem? Már megmondtam, No, ereszkedj csak négy lábra, Dagi! Igen, uram! Ide nézd, Griffin, megfejem ezt a tehenet! Mondd, hogy mú! Folytasd! Gyerünk! Tovább! Ebből elég! Ha esetleg csodás lenne, fenntartom a jogot, hogy sírjak. Nem tudok elképzelni olyan forgatókönyvet, ami szerint ez csodás Ó, lesz. én igen, néha szenvedélyes vagyok. Sosem láttad a spanyol szappanoperáimat? Mi amor? Papa! Niño! Bueno! Migiri, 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 i, a, ting, tang, ben van a lukban, i, a, ting, tang, balagala, bing, bang. Peter? Figyelj, Lois, egy zsákpénzt keresünk azzal, hogy nőket versz. Nekem meg kell a lé viszkire és animére. Hát ez az egész bazi nagy zagyvaság. Úgy látszik, Japánban mindenki 10 éves lány vagy szörnyetek. Pótakit sörgyár. Te fád, meghívhatlak? Érteni, ez vicc, mert lenni ingyen, mindenki ihatni. Így van. Ez a poén. Ó, igen. A kurva anyádat. Úgy gondolom, hogy látnok vagyok. Első jóslatom most vagy elrepülök, vagy elcseszek egy családi pikniket. Hé! Elcseszte a piknikünket! Látnok vagyok. Honfitársaim, sajnos nem voltam teljesen őszinte veletek. Migiri megcsináltam azt a lányt. Berigidi raktam a szájába a digiridákum, amit nagyon sajnálok. Hányan gondoljátok, hogy a nők a szőke hercegre várnak? Lószart, ilyen mocskokra vágynak, mint én! Nem ezt mesélted, szóval ez elég fura. Mort, hányszor keféltél a feleséget halála óta? A ruháit is beleszámítva? Nem! Tudjátok, hogy hányszor dugtam tegnap óta? 60-szor! Miért? Mert én nem akarok szőke herceg lenni. Az a célom, hogy én legyek a tegnapi részegeste nagy hibája. Ki ez itt? Ki vagy te? Hol van Peter? Hol van? Te szájha! Fest csak ki magad, te kurva! Van bent valaki? Foglalt! Büdös ribanc! Te valakinek az apja vagy, te kurva!